Hello! Ma mindent megosztok, amit a Ultravixról tudnia kell a termék megvásárlása előtt. Két fontos bejelentésem is van, ezért kérem, nagyon figyeljen a mondandómra. Először is nagyon fontos, hogy figyeljen arra a webhelyre, ahol a terméket vásárolni kívánja, mivel az csak a hivatalos webhelyen érhető el. Segítségül meghagyom a hivatalos weboldalra mutató linket lent, ennek a videónak a leírásában, hogy biztonságosan elérhessd. Most elmagyarázom, mi az a Ultravix, és hogy valóban működik-e. Ez egy kezelő kapszula, amely gyorsan enyhíti az osteoartritis és sérülések okozta fájdalmat, megszünteti az izomgörcsöket és a gyulladást. Számos laboratóriumi vizsgálat után a kutatók egy természetes formulát azonosítottak koncentrált összetevőkkel, amelyek enyhítik a fájdalmat és a duzzanatot. A Ultravix az osteochondrosis és az artrosis kezelésében is hatásos, mivel lassítja a porcszövet degenerációs folyamatát és javítja az anyagcserét, elősegítve az ízületi porcok regenerálódását. A pozitív hatások a rendszeres használat első hónapja után észrevehetők, a kezelés folytatásával pedig megelőzhető az ízületek és a gerinc betegségeinek előrehaladása. A kapszulák további pozitív hatásai közé tartozik az izomhipertónia megszüntetése, a duzzanat leküzdése és az életkorral összefüggő rendellenességek hatékonysága. Ezért megbízhat ebben a termékben, mivel sokan kiváló eredményeket értek el ezzel a kapszulával, és ön is hasonló eredményeket érhet el. A Ultravix működéséhez elengedhetetlen, hogy a kezelést komolyan vegyék. Ellenkező esetben előfordulhat, hogy az eredmények nem lesznek olyan kifejezőek, ami némi frusztrációhoz vezethet. Fontos megjegyezni, hogy a kapszula teljesen természetes, és nem okoz mellékhatásokat. Tehát, ha fontolóra veszi a használatát, félelem nélkül megteheti, mivel valószínűleg nagyszerű eredményeket fog elérni. Csak legyen óvatos, hol vásárol, hogy ne kockáztassa egészségét a hamisított termékek miatt. Segítségül meghagyom a Ultravix hivatalos linkjét ennek a videónak a leírásában, ahol garanciát vállal a vásárláskor. Remélem segítettem ezzel az információval.